Sziasztok, újra itt vagyunk egy videóban, és el fogom mondani, hogy milyen videók várhatók. 2 videó. És az első az, hogy Balatonon leszünk, egy napot el fogunk tölteni a városban, ugratgatunk rollerrel, meg minden trükköt fogunk csinálni. Kicsit götyi, de unatkoztam, ezért volt kedvem csinálni egy ilyen videót. A második videó meg vasárnap lesz a búcsú nálunk, és gondolkoztam, hogy körbe mutatjuk az egészet, fel fogunk vinni pár daragra, és meg akarom mutatni nektek a macskámat. Negro. Szia, Negro. Na mindegy, azt szeretném még mondani, hogy ment nektek a soli, nekem úgy eddig így fele-fele arányba. És a tanárom már a második nap kiidegesített totálra. Tehát olyan voltam, mint egy égőgyufa. Na mindegy. Szerintem ennyi is lett volna ebből a videóból. Hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, vagy hogyha már nagyon-nagyon tetszett, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok!